Filmet vágok a krumpli palántába. Na, nézd meg! Nem arra kiirtottam az egész krumplit. Ezt létített, Marikám! Lássa neked! Ott van, betörtem a tévét is. Hamarabb! Megmutatom mindjárt a tévét! Addig betörte a tévét, amore! Na, most ráadjuk a maxot, és főkapáljuk az egész kertet. Azt meg kell menni. Vigyázz, ezt figyelj. Nem azt kell megemelni, azt. Mi az, sem váltunk. Mindegy, megpörgessük a motort. Kalis muru karo. Aida la ta ta la ta la. Aida la ta la ta te ta. Kita vida pada tu kai ta la kara kara jabe. Sziasztok, Csaba, és köszönjük szépen a videókat,